mindenki Fejpő vagyok, és ez itt egy bejelentő videó, ez az új csatorna, mert ugye az új csatornán csak az első videó című néven futó videó került fel, meg az OP Craft Speed. Hát sajnos ez van, és nem tettek róla, de tettek róla, mert nem töltöm fel. Szóval, de ezt most beszélni jelenteni, most nagyon várható videók, most már egy picit bepörköttem, mert nagyon sokat levideóztam, csak az volt a baj vele, hogy én itt, az a baj, hogy sajnos mind letöröltem, nem csináltam semmi más, letöröltem a videót. És akkor mondom, ezt most inkább hagyjuk. De szóval azért mondtam azt, hogy várok ma itt kalandmapokat a e-mail címen. A képen jelentető e-mail címmel megtalálhatjátok. Hát elkészült ugye az új introm. Hát csak zenecsere lett, szóval nézzük is meg. És akkor most már várható videók, azaz úgy erősen várható meg a videók, nem ilyen videók várható lakosan, de azért ilyet is azért be kell szánnom, mert nem szeretném, mert ez a csatornát ezt nem akarom vlogba csinálni. De közben, és hogy megmutatom, de az is belejön ennek az ideje. De szóval addig elmondom azt, hogy addig, hogy Sony Vegas Pro 12-vel szerkeztek, meg akkor meg a Photos PC programmal szerkeztek a képeket, nem kell nekem olyan fejlett program, na mindegy. És akkor ez a videó ennyi lett volna, sziasztok!